Vajaskenyér. A legegyszerűbb étel. De vajon elkészíteni is ilyen egyszerű? Nézzük például a hűtőből kivett vajat, amivel csak így boldogulhatunk. Vagy tegyük inkább a napra? Vagy a mikróba? Hát, ez talán mégse. Aztán itt van ez a megoldás, ahol lehetetlen elkapni a menekülő vajat. Megfelelő fegyverzet nélkül. Persze nem csak rossz megoldás létezik. Van szörnyű is. Ezért a Vári Kerámiánál úgy gondoltuk, itt az ideje, hogy a vajaskenyér tényleg a legegyszerűbb étel legyen. Így született meg ez a vajtartó, amiben a vaj mindig friss, mindig kézügyben van, és mindig kenhető. Ennél többet nem árulhatok el. Ön viszont mindent megtudhat, itt lent. Ennek már vége. Mondtam, a többit itt lent találja.